Hello, itt Démi. És igen, 2025. augusztus 30-a van 7 óra 40. És ez azt jelenti, hogy ma van annak az RPS találkozónak a napja, amit régóta várunk, és először van kis hazánkban. Azaz a játékcég, tehát a gyártók által szervezett RPS találkozó, ami még nem volt Magyarországon, úgyhogy jaj, és természetesen nem hagyhattam ki, úgyhogy tartsatok velem! Helyszínem, kezünk, majd többről megjelent az ja, most én a felvételt, szóval most itt állunk egy rohadt nagy sorban, és eddig lehetett menni, de szerintem most nyitották meg a rendezvényt, mert most így elindultunk, de most így nem tudjuk, senki sem tudja, mi történik, de jelentkezek ismét, amint tudom, hogy mi fog következni. Próbálok mindent is levideózni, de csak az ember. Pedig nem most itt vagyunk. Most itt eljöttem a végére, mert amúgy itt egész végig kiállítás van. Meg minden. De majd erről részletesebben becsapok egy mondást. Na, hello! Csánk! Hello! Jó, mindjárt. Neked a Pillanat, várunk még egy tagot. Te leszel ez. És én jövök ide. Hey! Trollkodni. Nekem nincs csatornám, de azért iratkozzatok. Hello! Persze, egyértelmű. Várjatok. Hey guys! Most itt hogy mit csinálsz? Yeah. Excuse me? Ó, ez nagyon jó amúgy rajtad. Thank you. Amúgy te ismered Dreamer RPS csatornáját? Egyértelmű. Ami itt szokott történni a találkozókon. Igen, ez ilyen trollkodós izé. Au! Megvert engem, hogy mindjárt lebúszom. Miért? Hány óra lesz? Megyek, hello. Hát igen, iszon vagyunk, és nézzük a lootot. Az első 3 cserével kezdeném, amit előre megbeszéltem a tagokkal. Ő az első first one cutie. Egy kis matrica szemű cicuska. Jó.
így jobban látni. A második ez a gyik, aki amúgy szerintem tök cuki. Nem tudom, milyen átmenetes. Fly. Nekem tökre bejön. Harmadik a kedvencem a lebeszélt cserék közül. Ez a kis mókus. Őt meg is említeném, hogy kitől kaptam. Őt Gyula LPS-vel cseréltem. Igen. Ezek írom, hogy van fel YouTube-on. És akkor ezek lennének azok, amiket úgy nem csak random cseréltem, hanem le volt beszélve előre. Egy. A következő csapat, az meg a random, csak megtaláltam valakit, és úgy azt mondtam, hogy ez kell. Na jó, nyilván nem. Az első ez egy kis tündér, aki nagyon cuki, és ez az első tündérem. És a listámon volt, a kívánság listámon, hogy ő kell. Úgyhogy ő az első. A második, ez a Collie, aki úgy szintlistás volt, de tudom, hogy ő hamis. És ő hamis fajta, de attól még gyönyörű, és engem nem érdekel, és megvan. Az eredetét valószínűleg úgyse fogom tudni megbeszerezni, mert nem szállnak rá annyi pénzt, úgyhogy ő. Tehát bele így is meg vagyok elégedve. Aztán következik ez a juhászkutya, aki ki van rózsazva. Gyönyörű. Nem mindegy, elvileg le lehet mosni. Igazából ő egy gyönyörű kutyus, és tökre örülök, mert tehát én tökre örülök, nekem tökre jó volt ez a csere. A következő egy ilyen kis egyszerű G7-es tukán. Nem tudom, érte egy másik tukánt, úgyhogy tukán a tukán. Ő is ilyen nagyon szép. Ezt hiszem, nem sikerült még beszereznem, de most már nem is kell, mert megvan belőle tukán, úgyhogy hányszor mondtam ki, hogy tukán? Tukán a tukán. Mindegy. És a másik kedvencem az ez a kis krokodil, amiből szintén nincsen még, de hiszen annyira vicces, meg annyira cuki, annyira imádom a fogait. Ne kérdezzétek, mi értelme volt. Szóval annyira imádom, hogy ő így muszáj volt, hogy velem jönnie. Nem tudok mást mondani. Viszont nincs vége, mivel le kellett vásárolni azt az 50%-os kupont, amit adtak a helyszínen, úgyhogy álljatok. Kezdjünk bele. Kezdem a legkisebbel. Ja, így. Szóval ez az egyetlen egy szett, ami a második hullámból még nincs meg. És úgy voltam vele, hogy most, ha már így van a lehetőség, akkor csatlakozzon ő is hozzánk. Meg hát amúgy is ajándékkártyám volt, úgy vásároltam. Még annó karácsonyra kaptam. Úgyhogy úgy vásároltam, mindegy kicsit tök jól jött ki. Szóval közben mindjárt kidontom ezt a szerencsétlen csomagot. Oh my god. Ups. Most csak azért is nem úgy csinálom, mint mindenki más, hanem először a kiegészítőt veszem ki. Kukunat. Ups. Ez miért ilyen hajlékony? Jó, van, nem tart rá a körmöm. Ez egy ilyen... Ciao. Ups. Jócska.
Megvan. Popcorn. Azt hiszem, ilyenem már van. Na mindegy. Akkor ezek lennének 3 is kiegészítők. Oké, ez nem tudom, mit keresik. Nézzük meg a figurák, mit rejtenek. De hogy ennek a kapibarának is ilyen irritáló színe van. Jó, igen, tudom, hogy azóta megjelent már a 3. hullámban a normális színű kapibara. De... nem tudom. Én még nem jutottam el odáig, hogy beszerezzem. Nekem nem olyan fontos a kapibara, csak... Nekem nem olyan fontosak ezek. Tényes van nagyon cukikák. De... ja. Emelém, hogy ide tudnám hozni Bencsit. De most úgy jöttem vele, hogy nem fogom így összehasonlítani meg ezekre, most nem fogok véleményt mondani, mivel tudom, hogy már van fent ezekre a figurákra fenn vélemény. Én most nem fogom ezt bővíteni, én most meg fogom mutatni, hogy ugye én miket szereztem be. Jaj. Jó, úgy. Akkor nézzük meg a madarat. Emellé esetem van egyáltalán másik madaram, szerintem nincs is. Ja, de szerintem az az a első gés, vagy mi hülye, 7. gés első hullámos madárka, az a Harry madár, vagy mi. Bocs, visszatértem. Szóval, madár. Nem, annak a 7. gés madárnak nem ilyen alakja van. Na mindegy. Jut erre eszembe. Remélem nem csak én néztem, még amikor nagyon pici voltam, kicsi gyerek, ez egy pokoly volt, de ez szundi madárka jut erre eszembe, csak abból kék kéne. Valaki csináljon egy szundi madárkás LPS fanartot, kérlek, könyörgöm. Amúgy nem értem, miért így ülök. Én tényleg a kamera alól próbálom nézni a dolgokat. Na mindegy. Actually itt vagyok, hello. Nézzük a második szettet. Szóval a második csomag. Legyen ez. Igen. Ez szerintem úgy szint az utolsó henger az első hullámból, amit még nem szereztem be. Imádom azt a cápát. Mert azt tudom, hogy van a kapibarás, egy hülye. Szóval van a lefelejtezett, egy pillanat újraindul. Szóval van a axolotülos, meg van a másik, amiben most én nem tudom mi van. Megpróbálom ide most bevágni. És akkor azt mondom, ez a harmadik. Mert 3 henger van, ezt tudom. Már csak az izéből kéne az utolsó henger. A második hullámból. Vagy ott 2 van? Mindegy. Bontsuk ki! Mire? Most megyünk bezsújt a képeket. Mi a ez? Ez? Ez. Miért kell megoldani ezeket? Mondd már. Nice. Kinyílt. Ups. Ja, igen. 3 henger van. De nem, ez nem az utolsó. Mert ez nekem még nincs meg. Na jó, mindegy. Bocs. Fake news. Vannak a szépségeim. Várjátok, most jut eszembe. Az előző szedből kimaradt a kártya. Megvan.
Eskü nem bontottam már ki, csak így tudtam letépni a dobozról, mert nem volt kedvem bontogatni a celluxot, úgyhogy gyűjtős papír. Majd a videó végén beikszám, hogy mi van meg. Itt kapunk kártyám, létszi a kapibarát. Jéj! Itt legalább cuki. Esküszöm, nem is ilyen színe van. Ez kétszer elsötétebb a fotón, ez normális? Na mindegy, szóval. És a Roblox, The Coin. Nem játszok a játékkal, úgyhogy használjátok. Ciao. Visszatérve ehhez a sethez, ahol ugyan kénytelen vagyok celluxal szórakozni, mert le van teljesen ragasztva, és lelőttem a poént. Na mindegy. Szóval Roblox kód, tessék használni. De körül a vidra a kedvencem, úgyhogy légy szíves, a vidra legyen a kártyám. Ezt még nem mutatom, és nézzem meg. Elsős gyűjtős papír, ezt is megmutatom majd. Madár. Mindegy, a madár is cuki. Az összes cuki, ami ebbe szedbe van. Oké. Amúgy, fun fact, szerintem én még nem kaptam, és hát nem vásároltam, inkább úgy mondom. Nem vásároltam ennyi LPS egyszerre. Úgyhogy... De nem vettem volna ennyit, ha nem lett volna 50%-os kupona, úgyhogy innen is köszi a szervezőknek még egyszer, hogy ilyet adtatok, mert innentől kezdve vásároltok még többet. Igen, most nagyon belelendültem a bontogatásba, úgyhogy az lesz, hogy kimondtam mindet, aztán majd egyszerre megnézitek. Vagy most is rá lehet nyugodtan nagyítani a felvételre, YouTube-on vagyunk, lehetséges ez. Lehet nézegetni. Ups! Miért dobálom mindig? Miért nem vagyok képes csak szimplán odébb rakni? Na mindegy. Szóval. Serány. Ez nagyon cuki. Vidra a my favorite. És nem tudom, hogy így tetszen jobban, vagy ahogy Hello Studios meg custom-öltál. És hát a makeover, hát custom, kész. Gyönyörű. Következő meg ez a Capi. Ki so cute, bár szerintem nagyon squishy ilyen. Ups. Mindegy. Tudjátok, viszont megint csak elbúcsúzunk, mert van még 2 szett, amit mindenképp meg akarok mutatni, úgyhogy let's go! Következő egy úgy szint vidrás szett az első hullámból. ASMR. Oké, ebből elég. Szóval ez a Petfluencer set, ezt már akkor néztem, amikor még annó az első hullám jött ki. És akkor is gondolkoztam, hogy megvegyek, mert meg volt beszélve. Azt találtam ki, hogy egy X összeget elköltök, és vettem inkább a axolotlos hengert, a dzsungeles szettet, meg az X darab izét, zsákbamacskát, úgyhogy végre. Igaz, most már a 4. hullám kopogtat az ajtónkon, de... Ups, végre be sikerült szerezni. Na, gyere már ki! És természetesen ne feledkezzünk meg a háttérről sem, ami szintén be van celluxozva. Utálom a celluxot. Gyere, cuki! Víz alatt létszi. Létszi, ne húzz fel ezért. Oh, jó. Nem téptem le a papírt. Király. És
és kiszedem a dobozból a kártyát is, egy pill. Sziasztok, ez itt a kártya. Kösz. Meg vagyok. Király minden. Kártya. Megint lelőttem a poént. Mindegy. Léci a vidrát. Szóval. Delfinkoma. Nagyon cuki, úgy szint. Nem fogom most ezt felolvasni, mert semmi kedvem nincs felolvasni ezeket a izeket, úgyhogy bocsi. Gyűjtős papír, mint már mondtam a végén. Megtudjátok, mi van meg. Gluxkód. Tessék beolvasni. És ezt közben így elfordítom. Mondom, tessék beolvasni. Vagy. Tessék, nem mutatok többet. Szóval. APS. Oké, erre nem számítottam. Most már vidrut is kibontam. Rájöttem, hogy ez sokkal egyszerűbb és cute-ibb. A vidrut kiesett, csak a nem. Delfi nem. Jézusom. Ennek miért van úgy felragasztva a farka, mintha... Mindegy. Ez is olyan, mint valami fürdőjáték, sőt, ennek még vize is van a tetején, lehet tényleg vizet tenni, vagy mi? Lehet el kéne olvasni, ami van írva a papíron. Szóval ezek is cutie delfinecske, majdnem azt mondtam, hogy beállna. Még van ez a vidra, aki egyelőre a legjobban hasonlít arra a vidrára, tehát, hogy arra a vidrára, ami létezik. Úgyhogy, ja, Vidra gang. Amúgy nekem ez a vidra az egyik kedvenc moldom a 7. generációból. Ugyan blokk nem, mert rengeteg más cukiság van még, amit ugye nem csinált meg a 7. generáció, de nem baj. Hiszen nem értem, hogy miért ennek minden vidrához egy távcsövet. Én mondjuk ez a rózsaszín, ez nem adtak, de emlékezzetek vissza, az első hullámban is izét adtak. Távcsövet. Már vagy 3-4 távcsövet. Egyszer viszont fogok olyan sorcot csinálni nektek, hogy a izéimet összesítem. 7. generációs kiegészítőimet, és miből hány van. Mert őszintén én is kíváncsi vagyok rá. Ja, várjál, még van egy szemüveg. Pillanat, csak nem szeretnek kijönni. Zollom mindent volt. Nem a szemüveget láttam szét, hanem hogy a szemüveg egyben van. Szóval úgy szokták csinálni az emberek, hogy ezt így ráteszik a vidrára. Jaj, de cuki! A vidrát teszik föl. Fölszúrjuk szegényt. Előre is sajnálom. Bocs, vidrusz. Aztán őt szúrjuk fel ide. És itt tesszük nekik a popcorn, meg rátesszük a távcsövet. Gyönyörű. Ez fordítva kéne. A fordítva biztos, hogy nem. Vagy van-e másik ötletem, várjál. Igen. Ezt feltesszük rá. És jön a másik vidra, akinél van a távcső. Milyen hülye dolgokon gondozkozok el néha? Na mindegy, szóval ők voltak itt a Petfluencer set, a vidrás, mint ki nem találtad volna. És jön az utolsó szett,
amilyen szettet még nem bontottam soha életemben. Ennek nem tudom, megőrizzem-e majd a csomagolását, vagy ne, de egyszerűen egy öröm, hogy foghatok ilyet a kezemben. Ez a szett. Két dolog miatt vettem ezt a szettet, és nem a farmosat. Egy, mert voltam már Ausztriában vásárolni a Smithben, és ott adtak ilyen ajándékba farmos kutyát, tudjátok, a parna pincsit, vagy mi az, nem tudom. Másrészt már nem volt a boltban, úgyhogy ő jött velem. És tök jó árban megkaptam az 50%-os kuponnak köszönhetően, úgyhogy én örülök. És kezdjük el kibontani. Ezt könnyebb kibontani, mint a zsákba macskás petet, mert ez olyan, mint a táska. És köszönöm, ezt csak azért tudom megtartani, hogy ha lesz következő találkozó, akkor én lehet, hogy ebbe fogom hurcolászni az állatkáimat. Nagyon biztos, hogy nem, mert aki esetleg találkozott velem, és felismert, és látja a videót, és vagy felismeri a saját cseréjét, vagy csak szimplán látta a karakterem, és tudja, hogy ki vagyok én, az tudja, hogy Sines Zacsikban csomagoltam 5-ösével a figurákat, úgyhogy ja. Léci, ha valaki esetleg látja ezt a videót, írja meg, hogy találkoztam vele, kérlek. Itt nem volt bezacsizva, az annak furinak kéne lennie. Szóval, Roblox kód. Ups, bocsi. Szóval, Roblox kód. Na, fókusz. Szóval, gyűjtős papír. És a paci vagy a farkas. Lici. Hát, ez egy medve. Na, nem baj. Macika. Kártyából is lehet most már csinálni egy gyűjteményt. Majd azt is bemutatom egyszer sorcba. Oh my gosh. Úristen, de mini ez a sál. Ez nagyon cuki. Ilyen hógomban már van. Ezt tudom. Ezt meg kell keresni. Lement az asztal alá. Csak hogy tudjátok, körülbelül 5 centi van az asztal és a föld között, úgyhogy most is megszenvedtem. Ez nem esett le. De leesett. Csak az asztalán nem esett be. Vödör, amiben már úgy szint van, vagy 3-4. Kulacs, ebből nekem ez az első példány, és ebből is már vagy 2-3. Megtudtam közelebbre. Ezek lennének itt a kiegészítők, amiket személy szerint imádok. A hógömbön, meg a kaján kívül. A csonton és a vedrön kívül. Szóval az imádok, az egy túlzás. Jó. Egész idáig szépen kibontottam, mint ahogy kell. És mint ahogy mindenki örömmel bontogatta a csomagokat a találkozón. Mert ugye természetesen senki sem hozott magával ollót. De most ennek a gyönyörnek vége. Ups.
Kész. Esetek ki mindez, Buli. Kevesebbet kell izélni. Elhúznom. Ups. Szóval, őszintén, ami nekem a legkevésbé tetszik, az ez. Erről azok a tipikus 4G-s elég fura figurák jutnak eszembe, amiket rögtön cserélek. És nézem, hát ha látok, de nem. Inkább ide bevágok egyet-kettőt. A következő az ez a nyuszi. Ővel igazából sok gond nincsen, csak nagyon hamis beütése van meg. Igazából neki is, itt mindkettőjüknek ilyen full hamis, sőt szerintem még neki is, nem tudom. Már pedig eredeti, mert a boltból vettem, úgyhogy. De a következő ez a kis maci, aki amúgy tök cuki a dizájn, csak nem tudom, nekem annyira nem a stílusom. A következő kettőt viszont már imádom. Ez a ló, ez lehet, hogy csak imádom a lovakat, de ez tökéletes. És a farkasról ne is beszéljünk inkább. Tudom, hogy van azt hiszem egy régi fajta is, de ez perfekt. Úgyhogy, ja. Most így megpróbálom feltenni ezt sált a pacira. Nyeri cuki. De skacok. Őszintén vége a videónak, mert hát végeztem. Kibontottam minden szettet. Üres az acsi. Megmutattam az összes cserét. Úgyhogy nem tudok most még ide betenni. Most mondhatnám azt, amit mindenki szokott mondani, hogyha tetszett. Like, feliratkozás, stb. De hát, ha mondom, akkor még kevesebben fogják megtenni. Azért remélem nem. Úgyhogy, ja. Remélem a következő találkozóra is jöttök. Megkerestek. Mivel a karakterem szinte mindig a kezemben van. De természetesen be fogom jelenteni, hogy hova megyek. Mert tervezek a jövőben ellátogatni kisebb találkozókra is, mint feltörekvő videós. Úgyhogy, ja. Hello! Várj, nem még el. Természetesen valamilyen megint kimaradt. Ja, és igen, még egy. Ezek azok a figurák, amik összességében ma hozzám kerültek. Na most már tényleg vége a videónak. Hello!